tracks washed out and the train not coming. Stuck here for days, but things ain't so bad. We're the sweetest little lover that I ever had. Another rainy day in Hawaii. Sziasztok! Több mint 3,5 köbméter esővíztároló kapacitás van itthon, és ez mind tele is volt a nyár elején, azonban az elmúlt másfél hónap tartós szárazsága és kánikulája alatt ez az utolsó cseppig elfogyott. Szerencsére néhány nappal ezelőtt esett egy kis eső, így most ebben a videóban meg tudom nektek mutatni, hogy én hogy gyűjtöm az esővizet, és azt is elmondom, hogy szerintem miért érdemes. Tartsatok velem ma is! Én az esővizet a konyhakert öntözésére használom. Szerintem az esővíz jobb, mint a csapvíz, hát több okból is. Egyrészt, mert hát olcsóbb, ingyen van, hiszen az égből esik. Másrészt a csapvíznek az oldott ásványanyag tartalma, mint amilyen a kalcium és magnézium sók, azok jóval magasabbak, ugye ezek egyébként a vízkeménységet okozó ásványi sók, és ezek például a növények levelére vagy a talaj felszínére kirakódva nem igazán segítik a növényeket az ő életükbe. Például ezek az ásványi sók a növény levelén ilyen fehér foltokként kirakódva a növényeknek a napsugárzás hasznosítását ronthatják. De hát tulajdonképpen szerintem a többség azért gyűjti az esővizet, hogy ne kelljen csapvizet használni, ne kelljen pénzt költeni arra, hogy csapvizet használjunk, és igazság szerint ezzel a környezetnek is jót teszünk, hogyha nem a drágán előállított, drágán megtisztított csapvizet használjuk a növények öntözésére, hanem azt, ami tulajdonképpen esik az égből. Én mindig csodálkozom, amikor azt látom, és nagyon sok háznál látni ilyet, akár faluhelyen is, hogy az esővíz csatornák így ki vannak vezetve a járdára, meg az utcára, és úgymond pazarolják el, dobják el az esővizet, ahelyett, hogy összegyűjtenék és felhasználnák később. Hát itt egy ilyen gyönyörű hulladéképítményt csináltam a tartály köré. Hát hogy miért? Azért, mert ahogy például egy úszómedencében is, úgy a vízgyűjtő tartályban is hajlamos nagyon hamar a napsugárzás hatására bealgásodni a víz. Ezt szeretnénk elkerülni, és hát hogyha nem szeretnénk bele vegyszereket, például klórt tenni, már pedig én nem szeretnék az esővíz gyűjtő tartályba, aminek a vizét a növények öntözésére használom, akkor ez ellen egy módon védekezhetünk, vagy legalábbis ezt egy módon csökkenthetjük jelentősen, ezt a hatást, úgy, hogyha beárnyékoljuk a tartályunkat. Én ennél a legújabb tartálynál ilyen tulajdonképpen hulladék formájában az udvaron jelenlévő szekrényajtókat és vasajtót állítottam köré. Ez ugyan nem szép, de a célnak megfelel, árnyékot borít a tartályra. Azonban esztétikusabb módszer például, hogyha nátszövettel borítod be kívülről a vízgyűjtő tartályt, ez egy néhány évig szebben néz ki, hát ez már nem néhány éves, hanem ez a nátszövet, ez szerintem legalább egy 6-7 éves már, hát idővel így megszürkül, összetöredezik, elrágják a darazsak, meg minden baja lesz, hát igazából így ez sem szép már, egyébként ez már egyszer egy körbetekertem még egy réteggel, tehát ez 2 rétegű, ez már egy viszonylag jól beárnyékolja, meg egyébként itt a ház meg a garázsnak az árnyékában nagy részt amúgy sem süti a nap, mind a 2 tartály be van itt a háznál nátszövetezve. Ezek egy kicsit, tehát nem marad benne kristálytiszta a víz, de igazából nem lesz nagyon brutálisan algás, ez már bőven ez az árnyékolás elég arra, hogy a nagyon durva algásodást megakadályozt. Amúgy, ahogy itt a szomszédban látható, lehet ezekre a köbméteres tartályokra venni kifejezetten rájuk szabott húzatokat, ilyen 4-5 ezer forintért már láttam Kínából.
de nekem az a véleményem, hogy egyrészt 4-5 ezer forintot is felesleges kiadni akkor, hogyha nem muszáj és meg tudod oldani máshogy. Másrészt meg én ezeket a fajta vegyünk mindenféle olcsó izét Kínából vagy bárhonnan dolgokat nem annyira támogatom. Én szerintem ez sem igazán jó úgy összességében a környezetnek. Szerintem, hogyha van otthon olyan alapanyagod, amivel meg tudod oldani, akkor szerintem old meg azzal. A pénztárcádnak is jobb lesz, meg az egész világnak is jobb lesz, hogy nem kell még egy ilyen nagy műanyag szövetdarabot legyártani és átutaztatni az egész földgolyón. És hogy mekkora tartálykapacitást érdemes otthonra felépíteni, hát ez igazság szerint 2 dologtól függ. Az egyik, hogy mekkora a tetőfelület az, amin tudsz esővizet gyűjteni, a másik pedig, hogy mekkora az a kertméret, aminek a locsolására fel akarod használni a vizet. Nézzük először a tető méretet. Én szerintem, hogyha egy ilyen, nem tudom, most csak példát mondok, egy 20-30 négyzetméteres tetőfelülete van valakinek mondjuk egy hétvégi telken a kis tárolón vagy ilyesmin, akkor oda 1-2 köbméternél nagyobb tárolókapacitást nem érdemes telepíteni, mert egyszerűen a tavasz során annál nagyobb mennyiségű vizet egy akkora tetőfelületről nem lehet majd összegyűjteni. Nálunk itt a ház, a garázs meg az egyéb melléképületeknek a tetőfelülete összesen körülbelül olyan 130 négyzetméter. Ez viszont már elég ahhoz, hogy nyilván ez az adott év tavaszának a csapadék mennyiségétől is függ, de akár már egy 5-6-7 köbméternyi vizet is össze lehet gyűjteni a nyár előtt, a fagyok elmúlta után, hiszen ugye télen legalábbis az ilyen talajfelszín fölötti tartályokba a télen nem lehet vizet tárolni, mert belefagyna és akár szét is nyomhatja a tartályt. Tehát mondjuk az olvadástól a nyár elejéig a tavaszi csapadékos időszakban gyűjtjük az esővizet, és ez alatt nálunk egy olyan akár 6-7 köbméter is össze tudna gyűlni. Ezt onnan tudom, hogy ahogy mondtam az elején, 3,6 köbméter tárolókapacitásunk van jelenleg, és sajnos idén is volt már olyan többször a tavasszal, hogy egyszerűen el kellett engednem a tartályból a vizet, mert mindegyik tele volt már és volt még eső. És ugye ez tulajdonképpen az esővíznek a pazarlása. Én nekem tervben van legalább még egy ilyen köbméteres tartálynak a beszerzése, lehet, hogy több, majd még ezt meglátjuk, és akkor úgy már jó eséllyel nem kell majd elengedni, nem kell majd elpazarolni a tavaszi csapadékból semennyit, hanem azt mindet el lehet tárolni a nyárra. És a másik szempont, amit mondtam, hogy hát ugye mekkora kertet akarsz locsolni, hogyha csak egy 10-20-30 négyzetméteres nagyon kicsi konyhakerted van, akkor arra nagyon kevés víz elég, főleg, hogyha azt egy talajtakarással műveled, ahogy már ezt egy korábbi videómban mutattam is, ha nem láttad, még itt meg tudod nézni a talajtakarásos kertművelést, olyankor jóval kevesebb öntözővíz kell, és ilyenkor szerintem egy ilyen nagyon kicsi kerthez nem érdemes több vizet gyűjteni, mondjuk mint 1-2 köbméter. Hogyha viszont egy több száz négyzetméteres, nagyobb méretű kertet akarsz művelni, akkor érdemes lehet a tetőfelületednek megfelelő összes vizet összegyűjteni, mert hiszen most is nálunk az elmúlt 1,5 hónap alatt a több mint 3 köbméter víz még így is a talajtakarásos kertre is elfogyott, és még ennél is több jó lett volna. Hogy hogyan lehet az esővizet a legegyszerűbben gyűjteni, nálunk például itt a háznál is, de tulajdonképpen mindegyik csatornánál meg van így oldva, hogy a megfelelő magasságba ide a csatornába egy ilyen egy ilyen úgynevezett zárható vízlopó be van építve. Ez a csatornarendszernek az egyik tartozéka, ilyet bármelyik bárdogos boltba lehet kapni. Ez egy ilyen kinyitható dolog. Ha így zárva van, akkor normálisan lefolyik a víz a földre, ha így pedig nyitva van, akkor egy csővel szépen rá lehet vezetni a tartályra, és akkor így a tetőről jövő esővíz eltérül és a gyűjtőbe kerül. Ez a legegyszerűbb megoldás szerintem erre. Na és hogy mekkora gyűjtőedényeket érdemes a csatornához kirakni, hát nyilván ez is a tetőfelülettől függ, hogyha
csak egy 10-20 négyzetméteres tetőfelületről gyűjtöd, akkor egy ilyen 200 literes hordó elég lehet. Azonban itt nálunk a garázs és műhely és melléképület komplexumnak ez egy ilyen trapézlemez építmény, ennek közel 60 négyzetméter a tetőfelülete, ide ez a 200 négyzetméteres hordó nagyon-nagyon kevés, tehát ez még egy viszonylag gyengébb esőben is egy órán belül simán megtelik, és akkor utána a többi víz meg mehet a pocsékba. Úgyhogy ide mindenképpen tervben van egy ilyen köbméteres tartálynak az elhelyezése, mert így egyszerűen nagyon gyakran járok úgy, hogy esik az eső több órán keresztül, ez már egy órán belül tele van, és akkor már csak folyik el mellé a víz, vagy pedig jöhetek ki az esőbe, ide van készítve a szivattyú, és hát az esőzés közben, az esőben ázva kell átszivattyúznom a kert melletti köbméteres tartályba a vizet, hogy férjen még ebbe és ne vesszen kárba. Ez igazából nem egy jó megoldás, úgyhogy mit akarok ezzel mondani? Hát ott, ahol nagyobb tetőfelület van, oda érdemes eleve nagyobb gyűjtőedényt is tenni, hiszen az fogja tudni elnyelni akár csak az egy napos esőnek a mennyiségét is. És egyébként a szivattyúzásról meg még annyit, hogy nálunk, ahol ugye nem egy helyen egy tetőről gyűjtjük az esővizet, hanem több helyen több tartályból, és ráadásul még ettől egy különböző harmadik helyen a távolabb lévő kertnél használjuk fel, ott mindenképpen szükség van egy szivattyúra, amivel a különböző tartályok között mozgatni tudod a vizet. Ez egy ilyen viszonylag egyszerű, nem is olyan nagyon drága, tehát mit tudom én, 20-30 ezer forintért egy ilyet már be lehet szerezni, és ez jó hosszú évig ki tud szolgálni, hogyha vigyázol rá és télen vízteleníted, mert nekünk volt már egyszer olyan sajnos, hogy elfelejtettük ezt az első felszívó ilyen tartály részét vízteleníteni, és télen szétfagyott és szétrepett, és akkor kellett venni újat, úgyhogy erre figyelni kell. Szóval egy ilyen szivattyúval meg tudod azt oldani, hogy a különböző tartályok között, amelyik jobban, gyorsabban telik, abból a másikba átszivattyúzod, és ezzel is jobban ki lehet használni a tárolókapacitást, hogyha már egy tartály megtelt, akkor abból átnyomod egy olyanba, amelyik tetőfelületről kevesebb víz jön, így optimalizálni lehet a tárolókapacitást, sőt ez a szivattyú arra is jó, hogy közvetlenül a tartályból slaggal lehessen locsolni, hiszen ez a tartály vagy ez a szivattyú képes arra, nálunk itthon van 80 méternyi slag, nagyon hosszú a telek, hogy akár 80 méter távolságba is a tartályból vagy a hordóból úgy nyomja a vizet, hogy rendesen a slaggal lehessen locsolni, és akkor nem kell kannába cipelni, mint ahogy az előbb mutattam. És akkor ennek van egyébként egy ilyen merev szívócsöve, ezt kell beküldeni a tartályba, és a másik oldalán pedig a rácsatlakoztatott slagon nyomja kifelé a vizet. Az ilyen nagy köbméteres tartályok elhelyezésénél néhány dologra érdemes figyelni. Egyrészt, hogy amikor ez tele van, akkor ennek a súlya több mint 1 tonna, ami hát azért nem kevés, ennek az alátámasztásáról megfelelőképpen gondoskodni kell. Ehhez nem elég egy ilyen vékony lécből ácsolt állványzat, hanem én például bontott téglából raktam alá egy ilyen emelvényt. Nem muszáj ilyen emelvényre rakni, de az az értelme az emelvénynek, hogyha olyan magasan helyezed el, hogy a locsolókannák szájának a magasságánál följebbre kerül a csap, akkor ilyen módon a gravitáció útján tudsz engedni a kannákba, nem kell úgy szivattyúzni, hanem simán csak, ugye mivel ez magasabban van, kifolyik belőle a víz, ezért szerintem legalábbis azt a tartályt, amiből kannákat akarsz tölteni, azt érdemes ilyen módon magasabbra helyezni, és ahogy mondtam, a megfelelő erősségű alátámasztást biztosítani. Ezt egyébként például betonzsalukövekkel is meg lehet oldani, vagy egy megfelelően erős hegesztett acélszerkezettel is meg lehet oldani. A lényeg az, hogy azért az 1 tonna az nem játék, oda megfelelő erősségű talapzatot kell készíteni. Na és hogy hátránya van-e az esővízzel való öntözésnek? Elképzelhető, főleg az olyan helyeken, ahol mondjuk különböző ipari területek, hőerőművek, meg nem tudom én mik vannak a közelben. Ott azért a csapadékba
mivel az ugye a légkörön keresztül esik le, az esőcseppek keresztül hullanak néhány kilométernyi levegőrétegen, ott azért összeszedhetnek különböző szennyeződéseket a levegőből, tehát ahol nagyon koszos, szmogos a levegő, ott szerintem azért meggondolandó az esővíz öntözésre való felhasználása, mert különböző vegyi anyagok lehetnek benne. Arról nem beszélve, hogy ez is már sok évtizedes jelenség, hogy a környezetszennyezésnek a hatására az esővíznek a kémhatása egyre savasabb irányba tolódik el. Ez a legtöbb helyen, ahol azért a levegő minősége normális, ott a növények számára nem okoz problémát, de extrém esetben akár mondjuk 4-es pH-ig is lemehet, ez már meglehetősen savas az esővíznek a pH-ja, ami már a növények számára is káros, de egyébként ez mondjuk megfigyelhető például a mészkőből készült épületeknek a rongálódásán is, ahogy a sav marja az épületeket, és az ilyen mészkőszobrok meg egyébek szinte így elolvadnak. Szóval olyan helyen, ahol nem tiszta a levegő, jellemzően szennyezett a levegő, ott meggondolandó szerintem az esővíznek a gyűjtése és a növények öntözésére való felhasználása. De hogy megéri-e gyűjteni az esővizet, hát ezt mindenkinek magának kell eldönteni. Az kétségtelen, hogy még az ilyen legegyszerűbb módon kivitelezett esővízgyűjtő rendszernek is van költsége, hiszen a csatornákba be kell építeni egy ilyen pár ezer forintos vízlopót, kell némi cső meg egyebek, amivel rávezeted a tartályokra a vizet, kellenek a tartályok maguk. Most már egy ilyen 1 köbméteres tartály, ez körülbelül 25 000 forintért kapható. Abból, hogyha veszel ugye egy nagyobb tetőfelülethez 4-5-öt, akkor már ott meg a szivattyúval, meg mindennel együtt, akkor már néhány 100-200-300 000 forintos összegről beszélünk. Ennyiből valójában meglehetősen sok köbméter vizet lehet venni a vízszolgáltatótól, tehát hogyha így nézzük, akkor lehet, hogy van, aki azt gondolhatja, hogy nem éri meg, de ahogy már az elején mondtam, szerintem az esővíz használatnak több előnye is van, jót teszünk vele a környezetnek, nem okozunk vízhiányt, mert ugye nagyon sokszor az a probléma, hogy pont nyáron, amikor mindenki öntözni akar, akkor pontosan emiatt a vízszolgáltatók egyszerűen nem tudják elég vízzel ellátni a rendszert, mert mindenki kilocsolja a földre az összes ivóvizet, és ezért vízhiányt is előidézhet. Látni kell, hogy a klímaváltozás miatt egyre inkább arra felé haladunk, hogy hát hektikusabb, kiszámíthatatlanabb lesz a csapadéknak az eloszlása, és emiatt ez még nagyobb terhet fog róni a vízszolgáltatókra. Ettől függetleníteni tudjuk magunkat akkor, hogyha van saját összegyűjtött vízünk. Másrészt az eső, mint lágy víz tulajdonképpen jobb is a növényeknek. Nekem a lelkemnek is sokkal jobb, hogy ezzel öntözök, nem pedig csapvízzel. Ezt mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy neki megéri-e. Minden esetre már egy ilyen viszonylag nagyobb, 4-5 köbméter tárolókapacitású rendszert is szivattyústól, mindenestől mondjuk 1-200 000 forintból ki lehet hozni. Ez szerintem nem olyan nagy befektetés. No, ma ennyi jutott eszembe az esővízgyűjtéssel kapcsolatban, hogyha van ötleted, tipped, tanácsod, észrevételed, akkor nyugodtan írd meg a kommentben, ezzel nekem is, meg a csatorna többi nézőinek is tudsz segíteni. Egyébként meg nekem azzal is tudsz segíteni, hogyha ez a videó tetszett és hasznos volt a számodra, akkor nyomsz egy lájkot alatta, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Ilyen jellegű témák is jönnek a jövőben is. Sziasztok! Just hanging around in a motel room.